Pont a Rolandé. Találtad a legnagyobb tojás. A legnagyobb. Nézd, Csoki! Ott a tojás a fűbe. Rakni kosárba, szedd össze. Nézd csak. Ott is van, Nati. Nati, figyelj rá. Ott is van. Ott is egy. Fogd meg a kosarat, szedd össze. Ott is egy. Nati. A rózsaszín. Tedd a kosárba. Kosárba rak bele. Nati. Ebbe tedd bele. Találtam anya. Nati. Jó. Ez a tiéd. Rak bele, nem meg ezt. Nem. Tedd bele. Az a közös. Jó? Az a... segítek. Nati. Mi az? Nati. Nati. Nézd, mi van itt. Azt neked hozta a szírt Roland, azt a Nati. szép piros focilabdát. Nati. Nézd Talán csak. van egy labda. Mi van, Nati? Találtam még. Dobd bele ide a cicat. Mi az ott? Mi az? Jó! Mi az? Nyuszi! Nyuszi mobil. Hűha! Csücs rá! Csücs! Úgy jó. Azt a minden. Úgy rá kell ülni. Jaj. Már kerékre van. Csücs rá! Nézzétek, mennyit találtam. Csücs! És ha rávad a haj. Úgy. Én még látok csomó mindent. Jöjjön. De szerintem pont Kicsi máma. betonra való. Hoppá! Mi jó? Na, keresd még a tojást, Nati. Gyere Nati, hozd ide. Gyere. Parancsolj, Nati. Gyere Nati. Egyszerre ennyi. Gyere. Nati, gyere. Hozzuk. Az Nesquik. Gyere. Én is. Nézzétek, mennyit találtam. Ott is van egy Nati, még. Van gyere, egy csomó próbáljuk kicsi a ki a fűbe, felvet. azt észre sem veszitek. Na gyere! Nem keresem még tojást, Nati? Én is Egyszer próbáltam beszélünk egyet. egyet. Nati, nézd csak! Itt is egy Nati! Kibonthatja? Inkább ne. Mi van itt? Itt is egy tojás. Gyere, betesszük a kosárkába. Hol a kosár? Ez csak itt is van. Ott is egy. Apa, hozz a kosarat. Jaj. Mindjárt ráléptek ilyen kis tojásokra. Jaj. Én még mindig látok Roland. Tudom. Jól nézek ezzel. Kibottogatja. Ne bonts ki. Tedd bele, gyere, keressük meg a többit. Gyere. Ott is van kettő. Igen, ügyes vagy. Itt is van még, merre? Ne puszígassad. Roland, hagyjad már egy kicsit érvényesülni a Natit. Ja. Ott van. Kerestetek? Nézd, mennyit. Adok neked egy Nestlé. Mindenki odaáll a kamerát. Virágot is szed ki, az is kell neki. Gyere, keressünk tovább. Esküszöm, ha én is Még látok. Kéne?